Köszöntöm Önöket! Rendhagyó évadot kezdett az idén a Maros Művész Együttes, előadásait az interneten lehet megtekinteni. Milyen évet zár összességében a társulat, milyen programokkal készülnek az ünnepi időszakban? Ezekről beszélgetünk a következő közel fél órában vendégemmel, Barabási Attila igazgatóval. Jó estét kívánok! Jó estét kívánok! Szeretettel üdvözlöm a kedves nézőket! Legutóbb, amikor az ügyfélóra a vendége volt, akkor még jövő időben beszélgettünk a Székelyföld napokról, valamint az erdélyi hivatásos néptánc együttesek találkozójáról. Most visszatekintve, hogy látja, hogyan szerepelt a Maros Művész Együttes ezeken az eseményeken? Az előbb említett találkozás alkalmával szerintem nagyon sok tervet megosztottam itt, hogy mit tervezünk, mik lesznek a következő időszakban. Sajnos ezek a tervek nem tudtak megvalósulni abban a formában, hogy szerettük volna. Nagyon sok mindent az utolsó percen is vagy le kellett mondani, vagy rögtön át kellett szervezni. Többek között az említett Székelyföld napok és az erdélyi magyar hivatásos néptánc együttesek találkozó, és így történt utolsó percig. Reménykedtünk, hogy még elmehetünk, együtt lehetünk a táncosokkal, akár közönséggel vagy közönség nélkül, de ez már nem valósulhatott meg. Utolsó héten mondtuk le, és ilyen beküldött kis filmek vagy egész műsorokat küldtünk be, amit a nézők online felületen érhettek el. Hát nem ezt szerettük volna, azt szerettük volna, hogy egy ilyen esztendő után, miután az előadó intézmények nagyon nehéz időszakot élnek át, többek között a táncos intézmények is, azt szerettük volna, hogy végre egy kicsit találkozunk, a szakmával egy kicsit beszélgetünk, workshopokon veszünk részt, és egymásnak az előadásait megtekinthetjük, még akkor is, hogyha különböző intézkedések vannak ezeken az eseményeken. Sajnos ez sem valósulhatott meg, úgyhogy egy kicsit olyan búsan kezdtük ezt az időszakot. Aztán rájöttünk, hogy miután Vásárhelyen az előadó intézményeket bezárás fenyegette, akkor rájöttünk, hogy gyorsan kell váltani. Valószínűleg, hogy az előadásainkat még egyharmados házzal sem tarthatjuk meg, és ezért gyorsan online felületbe kezdtünk gondolkodni, és akkor felmértük azokat az eszközöket, amikkel rendelkezik a Maros Együttes. Hirtelen az irodai személyzet teljesen átalakult, a szervezőkből, technikusokból operatőrök lettek, és filmesek, meg ilyen vágók, és kezdtük tanulmányozni ezeket a programokat, és különböző ilyen felvételt készítettünk, akár a Maros Művész Együttes termében, de akár kimentünk vidékre is többek között az ősz folyamán, és sikeres kiruccanásunk volt Székely-Véckére, ahol egy csodálatos környezet és egy nagyon, de nagyon jó szívű házigazda fogadott bennünket, Fekete Párról van szó, és olyan házakat tett rendelkezésünkre, ahol tudtunk forgatni, és különböző fotókat, ugyanakkor filmecskéket is tudtunk készíteni, és ez egy jó folyamat volt. Elkezdődött, és ezeket miután úgy idézőjelben mondom, gatyába ráztuk, akkor feltöltöttük a különböző eszközök segítségével az online felületre, és akkor elérhető volt mindenki számára. És a visszajelzések nagyon jók voltak, vagyis pozitív, és akik követnek bennünket, azok jelezték, hogy még kérünk ebből. Ugyanakkor a betervezett bemutató előadásainkat is így próbáltuk megszervezni. Van jó is a rosszban. Ha azt veszük, hogy nem olyan rég volt a Mezőség Mosolya című bemutató előadásunk, és mikor ott a premier, úgy szerkesztettük meg, hogy laposan azelőtt mindenfajta média felületen meghirdettük, és akkor az emberek rá tudtak készülni, hogy igenis este 7-től kezdődik az előadás, akkor azt tapasztaltam, hogy élőben több mint 600-660-an nézték az előadást. Na most hát ez egy olyan lehetőséget nyújtott, hogy azoknak a magyarokhoz is eljutottunk, akik nagyon távol élnek, akár az Egyesült Államokról beszélek, vagy Kanadáról, és onnan is pozitív volt a visszajelzés. Na most ezeket az előadásokat egyelőre ingyen tartjuk. Nem volt ennek semmilyen fajta anyagi feltétele,
Viszont már többen jelezték, hogy ezt lehetne rendszeresíteni, és akár jegyet is lehetne vásárolni ezekről az előadásokra, és azok tekinthessék meg, akik jegyet vásárolnak. Viszont nem ez a célunk nekünk, a célunk az, hogy mindenkihez eljutassuk azt a népi kultúrát, amit most ma egy kicsit szegényesebben kapják meg az emberek. Elsősorban rengeteg anyaországi turista, aki idejön Székelyföldre, messze menen az idén semmilyen fajta ilyen fajta rendezvényeken, szokásokon, hagyományőrző szokásokon nem tudtak részt venni, és akkor mi egy kicsi ilyen fajta világot nyújtottunk nekik, és messze menően a visszajelzés, a feedback az nagyon, de nagyon pozitív volt. Most önök próbáltak alkalmazkodni a megváltozott körülményekhez, de hogy látja, hozzá lehet ehhez szokni? Nyilván sok mindenhez hozzászokik az ember, meg a különböző intézmények is próbálnak alkalmazkodni, de hogyan élik meg ezt az időszakot? Nincs direkt találkozás a közönséggel. Az internetről ugyan lehet kommenteket vagy üzeneteket kapni, de milyen érzés így bemutatni egy előadást? Egy szóval kínos helyzet. A kollégáim nem dolgoznak kevesebbet, mint korábban. Most is ma reggel érkezett Varga János, ő egy magyarországi, anyaországi koreográfus, aki a Maros Együttes művészeti vezetője is, és egy adventi műsorral készülünk. Vagyis a munkafolyamat az be volt osztva, talán még többet dolgoztunk, mint máskor, mivel az előadásoknak a sokszínűsége és az, hogy több előadást, bemutató előadást tartottunk, egyféleképpen ez több munkát is jelentett. A kollégáim ezen a területen talán tevékenyebbek voltak, és egy kicsit szélesebb palettán próbáltuk az előadásokat biztosítani. Gondolok itt autentikus folklórműsorokra, de ugyanakkor a gyerekeknek is a mesejáték, ha beszélünk a Mátyás király áruháit, aminek nagy sikere volt, akkor mikor bemutathattuk, akkor egyharmados házzal lehetett játszani. A kínos része az, hogy többek között az előbb említett bemutató, ami a Mezőség mosolya volt, amikor készült a filmezés erre az előadásra. A legkínosabb az, amikor a közönséggel nem találkozik a táncos, a zenész, a művész a színpadról. Próbáltam mondani a technikus kollégának, hogy olyan fényt kell bocsátani a színpadra, hogy a táncos ne vegye észre, hogy a teremben nem ül senki. Viszont ezt valahogy ki kellett küszöbölni. Az előadás végén pedig jön a jól megérdemelt taps, ami nem jött. Ez egy olyan kínos helyzet, amivel nincs megszokva a táncművész, nincsen megszokva az előadó művész egy sikeres előadás után. Jön azért a közönségnek a visszajelzése, akár tapsból, akár köszönetből is lehet ezt érezni. Viszont ez nem történik meg. Ezért úgy látom, hogy a kollégáim sokkal, de sokkal jobban odafigyelve, felkészültebben, más pszichai állapottal kell a színpadra menjenek, mint korábban. Ezért le a kalappal előttük, hogy a produkción megpróbálták ezt az arcukon, a mozgásukon, a mozgásaikon rejteni, hogy ne vegyük észre, hogy nincsen közönség. És természetesen a felvétel alatt nem vágtunk be ilyen hamis tapsokat, hanem hagytuk az előadást csendben befejeződni. De nem csendben fog befejeződni a Maros Művész Együttes éve, mert említette is, hogy készülnek adventi előadással, de még mielőtt erről beszélnénk, kérdezném, hogy összességében hogy látja, milyen évet zár az együttes, melyek voltak úgy a legfőbb kihívások a közismerteken kívül, és azt is kérdezném, hogy vannak-e olyan események, amelyeket el kellett halasztani, és amelyeknek a megszervezése bizonytalan mindaddig, amíg nem tudjuk, hogy a járványhelyzet mikor jár le. Gyakran dicsekszem, de alaposan dicsekszem azzal, hogy a Maros Művész Együttes évről évre jobb évet zár, és tervezzük örökké, mindig tervezzük a következő esztendőt. Hát ez így történt meg a múlt év végén, és úgy kezdtük már a 2020-as esztendőt, hogy talán ilyen mozgalmas esztendők nem is lehetett volna, mint az idén, rengeteg felkérés volt. Ugyanakkor nagyon sok turné volt beprogramozva, többek között az anyországban nem, de nem csak Kárpátalja, Délvidék, Ciprus, és ezeket a turnékat teljesen el kellett halasztani. Ez teljesen felfordította azt a programtervezetet, amit kollégáimmal összeállítottunk, és ez egy kicsit nehézséget okozott. Aztán, amikor bezártak, és a bezártság messze menően nem nyugtatta a társulatot, mert nem tudtuk, hogy mikor jövünk vissza, mikor nem jövünk vissza, megint egy nagy probléma volt.
Viszont a bezártság alatt kollégáimmal közösen úgy döntöttünk, hogy ahogy lesz lehetőség, megpróbáljuk a Maros Művész Együttes munkásságát mindenfajta féleképpen felszínre hozni, bemutatni, még akkor is, hogyha többet kell dolgozni, mint korábban. És sokszor hallom baráti körbe, de nem csak, hogy a visszajelzések szerint a Maros Művész Együttes Marosvásárhely egyik legaktívabb kulturális intézménye volt ebben az esztendőben. Ha gondolunk arra a nyári folyamatokra, amit a Téka udvarán kezdtünk el, vagy a Vár udvarán tartottunk előadásokat, fesztiválokat, ugyanakkor rendszeresen jártunk el Szovátára. Nagy sikere volt a Maros Művész Együttes magyar tagozatának az előadása Szászszebenben, vagy Nagyszebenben, ahol a főtéren több mint 500 néző előtt tudott fellépni, egy román fesztivál alkalmával és a magyar társulat óriási sikert aratott. Ezt lehetett érezni a tapsban, és mikor a műsor végén felállnak és úgy tapsolják meg a társulatot, akkor az embernek egyféleképpen elégtételt ad. Nekem, mint vezető, a táncosoknak, mint táncosok, művészek, amit nyújtottak a produkción. Ez egy jó visszajelzés. Ezek, és az előadásoknak a sokszínűsége, mivel hogy online térre szorultunk, akkor nem lehetett ugyanazt az előadást többször bemutatni online felületen, és akkor úgy döntöttünk, hogy a sokszínűség legyen dominálva, inkább többfajta előadást teszünk színpadra. Ezek mind vagy felújítást, vagy új bemutatókat jelentettek, vagy új műsort jelentettek, és emögött, aki egy kicsit benne van ebben a szakmában, akkor láthatja, hogy emögött egy óriási munka van. Független attól, hogy az idén megfiatalodott újra a tánckar, több kollega jött, fiatal kollega jött a tánckarban, több mint négyen is vannak új táncosunk, akik jöttek az ősz folyamán, két fiú és két lány táncos kollégánk van új, akik megállják a helyüket, van táncos múltjuk, viszont most értek meg azt, hogy felnőtt táncosok legyenek, ők 18-19 évesek, és erősítik a Maros Művész Együttes tánckarának a munkásságát, független attól, hogy ők még fiatal, nyers táncosok, de nagyon jó szakemberek. Mozgalmas esztendőt zártunk, lemondtuk a Fogforum fesztiválunkat, amit nem tudtunk megtartani, ezt a fesztivált a Hagyományok Házának a támogatásával és a Hagyományok Házával közösen szervezzük, és úgy döntöttünk az igazgató úrral, Kelemen László igazgató úrral, hogy az idén nem tartjuk meg, mivel nem lehet megtartani, és többek között azt mondtuk, hogy 2021-ben annál nagyobb szeretettel fogjuk ezt a fesztivált megszervezni, amit a Várban. Ez egy interetnikus néptáncfesztivál, aminek keretén belül helyet adunk azoknak az etnikumoknak, akik ebben a térségben élnek, gondolok itt románokra, szászokra, cigányokra, és nem utolsóban magyarok székelyekre is. Úgyhogy sok mindent le kellett mondani, még bemutató pontokat is le kellett mondani. Többek között a Kocsonya Mihály házassága című bemutatónk, az május végére volt tervezve, június 1-én szerettük volna a diákságnak bemutatni gyereknapon, messze menően ez sem tudott megvalósulni. A rendező koreográfusok a különböző eltiltások miatt nem tudtak ide utazni Magyarországról, és nagyon sok minden nem tudott megvalósulni. Mellette próbáltuk pótolni a saját tarsolyunkból azokat a dolgokat, amit tudtunk előhozni, előhúzni, ugyanakkor új előadásokat színpadra vinni. Milyen adventi előadással készülnek, mit tud elárulni ebből, és hogyan zárják a 2020-as évet? Paradicsom kőkertjében az adventi műsor előadásának a címe, vagyis az előadásunk címe Paradicsom kőkertjében. Ezt a bemutatót karácsony első napján este 7 órakor mutatjuk be, úgyhogy kedves nézők, érdemes, hogy kövessenek bennünk. Olyan adventi szokásokkal, ugyanakkor a karácsony ünnepléssel kötődő szokásokkal, az istvánnapozás, az új évvel, a közelgő új évvel és az új évi köszöntőkkel összeállított műsorról van szó, amivel a nézők lehet, hogy valamikor találkoztak, többek között, ha kiemelem
a nyárátsei szokásokat, akkor néhányan még ezeket a szokásokat élték. Sajnos ma már nem nincsenek életben sok településen, és ezeket a szokásokat, ezt a szokásvilágot szeretnék ebben a műsorban bemutatni. Sokuk számára biztos ismerős lesz, de a fiatalok számára, akik nem ismerik, az biztos, hogy érdekesnek fogják venni. Ugyanakkor nagyon sok kántáló ének is megjelenik. Még a cigányok kántálása mellett természetesen a Székelyföldről való énekek, adventi énekek, kántáló énekek fognak megjelenni. Érdemes követni ezt a műsort nagyon sok szokással, gyönyörű viseletekkel, úgyhogy a zenei összeállítás, Kásler Magdinak az éneklése messze menően erősíti ezt a műsort, és most a Maros Művész Együttes éjjel-nappal, ha lehet ezt mondani, azon van, hogy ezt a műsort időben színpadra állítsa, és ezt tudjuk bemutatni karácsony első napján, este 7 órakor, ugyanakkor meg fogjuk ismételni karácsony másodnapján is este 7 órakor ezt a műsort. És követhető lesz a Maros Művész Együttes Facebook oldalán. Így van, és nem csak, mert az MK oldal is meg fogja osztani, és kérem mindenki ossza majd meg, mikor ott leszünk, hogy minél több emberhez eljusson ez a műsor, mert dolgozunk érte, szeretetet, áhítatot faragunk bele ebbe a műsorba, és érdemes velünk lenni ezekben az órákban. Ilyen 2021-es évre számítanak. Utaltam arra, hogy még nem tudjuk, hogy mikor lesz ennek a helyzetnek vége, tehát emiatt nem is kérdem, hogy az elhalasztott eseményekből mi az, amit meg fognak szervezni, mert talán felelőtlenség is lenne ilyet kijelenteni. 2020 elején vagy 2019 végén beszéltünk a 2020-es tervekről, de lám az élet, a sors, a járványhelyzet áthúzta a számításokat. Ilyen körülmények között, amilyenek vannak, hogyan lehet tervezni, és melyek a tervek, melyek tudnak lenni a tervek? Ez az esztendő úgy a szervezőimet, mint jó magamot, a vezetőséget is arra képezte ki, hogy ne nagyon tervezzünk előre. Többek között januárban nekünk, január végén, február elején nekünk Sopronba kellett volna utazni, és 14 előadást kellett volna nyújtani az ottani Petőfi Sándor színházban, ami bérletes előadás lett volna. Ez Könczei Árpádnak a Fehér Lófia című előadását kellett volna bemutassuk, ez teljesen lefolyódott, mert láttuk azt, hogy nem fog tudni megvalósulni, úgyhogy már újra kell szervezni, már ha azt mondom, hogy január-februárról beszélgetünk, akkor újra kell szervezzük a januárt és februárt, viszont nem sokat tudunk előre tervezni. Mi nagyon reménykedünk abban, hogy a tavasz beállt, akkor ez a helyzet enyhülni fog. Én addig nem látok lehetőséget, legyünk realisták. Most mondhatnék nagyokat, hogy aztán január 1-e után előadást tartunk teltház előtt, messze menően nem így áll a helyzet. Én nagyon reménykedem, hogy miután a vakcina is esetleg megerősíti ezt az állapotot, ugyanakkor, hogyha a betegek száma csökkenni fog, akkor a tavasz beállt, akkor újra közönség előtt tudunk tartani előadásokat, erre felkészültünk. Több mint 5-7 előadást, különböző előadással vagyunk felkészülve. Ha jön ez az időszak, akkor gyorsan próbáljuk azokat a dolgokat bepótolni, amiket elveszítettünk ebben az utolsó időszakban, és ezek az előadások úgy vannak összeállítva, hogy minden korosztálynak szóljanak. Több mesedarabunk is van, felnőtteknek is, és Marosvásárhelybe gondolkodunk, Maros megyébe gondolkodunk előadásokat tartani, és Erdélyben nem látok turnézási lehetőséget ebben az időszakban. Ugyanakkor a Folkforum Fesztiválnak a megszervezését is megalapozzuk. Messze menően úgy beszéltük, hogy nem tartjuk többet májusban, hanem nyáron fogjuk tartani. A nyári időszakban arra gondolom, hogy teljesen visszaáll a rend ebben az országban. Legyünk egy kicsit optimisták is. Győrbe vagyunk hívva júniusba. Győr 750. fennállásának 750. évfordulára hívnak meg bennünket. A Győri Balett kért fel arra, hogy ünnepeljünk együtt egy műsorral és egy közös gálával, és ezt elfogadtuk. Novák Ferenc, Novák Tata fogja ezt a gálát rendezni, és most jeleztük vissza, hogy igenis nagy szeretettel mennünk. Valószínűleg az lesz az első
kiszállásunk határon túlra, vagyis Magyarországra, Győrbe fogunk menni júniusban. Tovább nem merek stabilan mondani dolgokat, mert lehet, hogy minden héten meg kell változtatni a terveinket. Köszönöm, igazgató úr, hogy itt volt és hogy elmondta ezeket, és sok sikert kívánok a tervek megvalósításához és az adventi műsorhoz. Köszönjük szépen. Önöknek is, kedves nézőink, köszönjük a figyelmet, maradjanak az Erdélyi Magyar Televízióval. Én legközelebb jövő héten várom önöket egy következő ügyfélórára. Addig is viszontlátásra!